Imádok útra kelni, gitárral énekelni, magával járok a szívem, Itáliái doboz. Engem mások felé sorolt az élet, a saját árnyékomtól sosem félek, akármi történet a nagyvilágban, jó kedvemet elveszteni sosem fogom. Mindenhol szeretek inni, enni, a bajra orvosság egy jó spagetti. Mindenhol megtalálom azt, amitől hétköznap és ünnep a hangulatom. És újra mit vagyok, boncsolom a híjat, az ember mindenhol ma visszahívja, boncsolom a híjat, szerelme mindig a híjat. Imádok útra kelni, gitárra énekelni, akárhogy járok a szívemből áradom az ég felé. Imádok útra kelni, gitárra énekelni, akárhogy járok a szívem, Itáliái doboz. Engem mások felé sorolt az élet, ezért a ég hátán is jól megélek, mert Na, mindenki. Jó, 24 óra. Aki a végén jár, az is fizet. Az elején meg a végén. Ja, még vannak, jó van. Tud ő helyezkedni, nyugi. Ha nincs csinálja az utolsó előtt. Igen. A szilveszter lesz. Nem, mert előre engedtem. Vigyázz, jönnek utána. Most minden. Most minden megyünk. Hogy a valaki azt hiszi, hogy tolvajban van. Nem eladó, mondd neki. Hogy lesütöm a fejemet. Nem látod? Ugye sok gyerek, mondom meg a ügyelet. Azt, hogy ott maradjon a buszon. Azzal jobban megy. Na itt is felújítások. Hát mondták, hogy Igen? csak nem Hát az jó, vagy az újkori. Gyertek ide, csajok. Mink itt a háremhölgyet, légy szíves majd arvések. Megnézzük a hátat.
Szilveszter van. Már mindegy. Amikor már öltöztek is a gyereket. Meg is így jelenteni. Nem szégyen a... 14.-15. század fordulóján Zsigmond király építette a várkastélyt, az által ér vizének felduzzasztásával pedig kialakította az öregtavat. Itt már ugye látjuk, hogy ez által ér, vagy micsoda. Később Mátyás király reneszánsz szellemben átalakította és bővítette, csinosította tovább. A vár ekkor érte fénykorát, európai eseményeknek adott otthon. A kor humanistáinak gyülekezőhelye volt. Mátyás király kedvenc pihenőhelye lett Tata, a gerecsei vadászatok alkalmával szívesen időzött falai között. 1510-ben országgyűlést is tartottak itt, a török 1543-ban vette be a várat és felékedte. A török hódoltság alatt többször is gazdát cserélt. A császáriak egy korszerű, olaszbástyás erődé építették át. A stratégiai helyen lévő végvárat nemben az Eszterháziakhoz került a vár, és egészen 1945-ig maradt a család tulajdonában. A 18. században Eszterházy Miklós nagyszabású barokkpalotát tervezett a vár helyére. Fel nem jakabban, de anyagi okok miatt végül nem bontatta le az egész várat, hanem mellette építette fel szerényebb kastélyt, a ma is álló Eszterházy kastélyt. Ez, amit megnéztük oda, de majd visszafelé megnézzük. Az akkori építkezés... Az, hogy nem jó dolog miatt a szemét elrakták itt valahol környékét tele. Hazám, hazám, szép hazám, itt nevelt fel a jó anyám. Itt találtam sok barátot, örömöt és néha bánatot. Hazám, hazám, szép hazám, itt ragyogjon egy rózsaszál. Itt ragyogjon a síromon, mert örökre itt lesz az otthonom. Itt vagyok otthon, itt vagyok boldog, itt kaptam életet, itt merészebben élhetek. Szeretlek, szép hazám, te díszben úszó óriás. Magyarnak születtem, magyar szívvel tisztel.